lovai. Kéne neki írni egy levelet. Ez még magától elkezd muzsikálni, kapcsolod már le. Ezzel gondolod, hányan írnak neki levelet? Hogy dobjon már meg 2 millióval, meg 5 millióval, 10 millióval. Nem tud neki semmi. El se jut hozzá a El levelet. sem, persze. És amikor öreg nyugdíjas küld 500 forintot mondjuk kolontára, azért nem küld. A kis nyugdíjából elküld 500-at, meg 1000-et, meg 1005-öt, Geszi a szőnyeget. akinek meg milliárdjai van, Arra nem De szabad. azért, mert akinek milliárdjai vannak, az tudja, hogy aki azt 500 forintot berakja, az a pénz soha nem fog eljutni oda. de ez is igaz, igen, így van. Mert hogyha tényleg olyan világban élnénk, hogy tudnám azt, hogy Ja, hogy oda így megy a tudnám pénz. követni Olyan azt, embernek a hogy konyhába, biztos, hogy jó? oda kerülne az a Azt pénz, elővék. akkor lehet, hogy én is adnék, Nem oda kerül sajnos. de én a csövesnek se adok pénzt, mert utána Elissza. meg elég, hogy ez beül a kocsiba, azt elmegy a Tényleg? kocsmán. Hát persze. Aldi Figyelj, előtt figyelj, ott hogy ül. van a lába. De érted, már nem is az, hogy oda jön, hogy adjál pénzt, hanem ott ül. Azt még te menj oda, azt adjál neki lóvé. Persze. Én nem adok semmelyiknek. Én is adok neki pénzt, megmondom, hogy én is dolgozok, érte menjen el, így dolgozni. A temető meg üres, nem? Miért megy rá injekciós tűre? Gyerek, most mit szúrja magát? Most mi van abban? Gyógyszer. Az De felszúrja a szájpadlását. De nincs benne tű. Igen, de ez karcol. Jaj, Gyöngyi, hát mi nem? Ott most pakolhatunk, mindent pakolunk. Mindig ez van. Ami minden nap ezt csináljuk. Nem tud elmenni a lábattól. Hát oldja meg. Hát oldja meg. Na mit akartok enni? Ugye elbír menni lábamtól? Hát harcsa paprikást. Van? Szerintem. Papa milyen lenne? Én múltkor ettem egy olyan pizzát, amilyet még eddig nem, és az finom volt ízlet. És mi az a neve? Vezuvó, vagy micsoda? De kék sajt legyen rajta rengeteg. Izé volt, azt hiszem, hogy itt, ahol vannak a levelek, csak a leghátsó fakban. Na most ez tök jó, hogy megszerezted, de így a kettő nem jön együtt össze. Gyere És ide mit a csinálja? fához. Gyere ide. De azt nem akarja elengedni. De ezt már nem adjuk oda neki, mert szét kellett szednem, és tiszta nyál volt benne. Vagy na, valami, nem tudom, esetleg valami rájövett. Esetleg belebefizet. Sára! Te neked miért itt kell mindig pakolászni az asztalon? Hát ez már nem igaz. És rendeltem a telefonomban memóriakártyát, mennyi meg nem vinyós. Jó, de hát ez nem tetszik neki, igen. És 8 gigásat. 3900 forintért. Így jó. Mindjárt, ha megtépkedi hajadat, Sok. figyezze. Milyen az a pizza? Vezuvió. Vezuvió. Miből És van? mi van rajta? Hagyma. Pizza-szósz, kolbász, lilahagyma, tükörtojás, mozzarella. Sára? Az jó, nem? Együnk olyat? Ja. Jó. Nekem bizlek nagyon. Cica? Neked is olyan? Mi van rajta? Mindegy, én azt mondom, hogy Kolbász. Hagyma. tükörtojás. Tükörtojás. És milyen sajt? Legyen jó sok kék sajt rajta.